13 óra van. A pontos időjelzés támogatója a Szabadkai Címgáz. 30 éve őrizzük otthon a melegét. Önökkel, önökért. Címgáz. Hírek. Jó napot kívánok, a hírszerkesztő Sós Georgina. Ismét leállt a gázszállítás Oroszországtól Németország felé. Most is, mint a legutóbbi leállásnál, visszafelé indult el a gáz a vezetékben. Moszkva egyszer már leállította a gázszállítást Lengyelországon keresztül, október 30-án, akkor 5 napra. Németországban egyébként a katasztrófavédelem megkezdte a lakosság felkészítését, hogy mit tegyenek akkor, ha egyáltalán nincs fűtés egy városi lakásban. Erről oktató videót is készítettek. Az Európát sújtó energiaválság miatt Németország szűkös földgázkészlettel vág neki az idei télnek. Az ideihez képest 18%-kal több pénz jut jövőre mezőgazdasági pályázatokra Szerbiában, jelentette be az illetékes tárcavezető. Branislav Nedimovic hozzátette, nem csak köztársasági, hanem tartományi szinten is több pénzre számíthatnak majd a termelők. Azt is elmondta, hogy jelentős átalakulás várható a mezőgazdaság pénzelésében. A tervek szerint bevezetik a hivatásos mezőgazdasági termelők jegyzékét, erről azonban még közvitát kezdeményeznek majd. A hétvégét követő 5 munkanapot és a következő hétvégét is pihenéssel töltik az általános és középiskolás diákok Szerbiában. November 15-től várhatóan ugyanúgy zajlik majd az oktatás, mint eddig, nyilatkozta Vicsek Anna Mária. Az oktatási államtitkár hozzátette, gondot okoz, hogy sok tanügyi dolgozó az alkotmányos jogára hivatkozva elutasítja a védőoltás felvételét. Jelenleg még a 60%-ot sem éri el a tanárok átoltottsága. Tudják-e a mai fiatalok, ki volt Nagy Imre, ki volt Tito, hogyan tört ki az 1956-os forradalom, és mi történt utána? Hasonló kérdésekre kellett tudniuk a válaszokat a középiskolásoknak a Szabadkai Városi Könyvtárban megszervezett történelmi vetélkedőn. Idén 16 csapat mérte összetudását, a győztesek pedig értékes könyvjutalomban részesültek, valamint egy egynapos budapesti kiránduláson vehetnek részt. Régi étkészletek, porcelánfigurák, festmények és a múltból származó bankjegyek, ezek minden alkalommal megtalálhatók a szabadkai régiségvásáron. Idén több mint 85 kereskedő és a régiséggyűjtő érkezett a Szabadkai Népkörben megszervezett találkozóra, hogy bemutassa, vagy akár el is adja a régóta vigyázott tárgyakat. Időjárás. Igazi őszi idő várható egész hétvégén. Felhős lesz az ég, ugyanakkor számottevő csapadékra nincs kilátás. A csúcsok 12-13 fok körül alakulnak. Az időjárás jelentést támogatta a Baulink, az olcsó és megbízható internetszolgáltatója. 024 555 976.